az a sikeres város, amit a lakosai annak éreznek. Ez az elsődleges szempont. A második az a sikeres város, amit a városvezetők, a képviselőtestület annak érez, hiszen a saját munkájukat mérik itt le. A harmadik pedig, amit a külvilág is annak gondol, tehát akik nem azon a településen élnek, de mégis van a településre rálátásuk, és erről a településről azt gondolják, hogy sikeres, azt sikeres városnak lehet nevezni. Fontos minden. Tehát minden olyan apró elem, ami egyébként önmagában nem tenne sikeressé egy települést, de mégis, hogyha ezek az apró elemek összeadódnak, akkor kialakulhat egy nagyon erős identitástudat az ott élőkbe. És ebbe bizony az infrastrukturális fejlesztések fontosak lehetnek, de fontos lehet az, hogy az adott településen mennyire érzi otthon magát az ott élő ember, mennyire érzi otthonának azt a települést, mennyire tud büszkének lenni arra a településre, amihez azért szükséges az, hogy egy olyan közösségi élet, közösségi érzés alakuljon ki, összetartozási érzés alakuljon ki, ami már is egyfajta márkát, presztízst ad az adott településnek, és ez nagyon fontos, hogy kifelé is valamilyen módon megnyilvánuljon. Alapvetően nagyon fontos az, hogy egy településen mindig legyen valami, amire büszkének lehet lenni az ott élőknek. Ez lehet egy roppant egyszerű és magától értetődő dolog, amihez semmilyen infrastrukturális fejlesztés nem kell. Ilyen például egy híres embert szülötte az adott, illetve híres ember szülöttet adott az adott település. Ilyen például Monokon Kossuth Lajos, hogyha Monokon semmi más nem történt volna azóta, akkor is az ott élő emberek büszkék lennének arra, hogy városunk szülötte az ország egyik legnagyobb és legelismertebb politikusa. Lehet tradíciókon alapuló összetartozás, valamilyen hagyomány őrzése, hagyománynak a továbbvitele. Ilyen például egy kis település Ecser, ahol az ecseri lakodalmas, az egy nagyon híres néphagyomány, illetve nagyon híres néptáncosok táncolják. Tehát már is azonnal be lehetett ezzel egy kicsit márkázni egy kis települést. De lehet egy olyan, ami akár új keletű, és akár korábban nem is ahhoz kapcsoltuk volna a települést. Ilyen mondjuk a Soproni Volt Fesztivál, ami hogyha kimondjuk, és Sopront emeljük ki, akkor két dolog jut azonnal az ember eszébe, a soproni sör, illetve egy soproni fesztivál. Tehát nem feltétlenül mindig, minden időszakban, és évről évre, vagy évtizedről évtizedre ugyanaz az egyetlen egy dolog adhatja meg egy településnek a hírességet vagy a sikert.